Sziasztok! Boldog új évet! Itt van a 10 legérdekesebb hír az elmúlt másfél hónapból a mesterséges intelligencia világából. Tudtad, hogy a ChatGPT már fordít, vagy van egy olyan Moldbot nevű dolog, amit telepíthetsz a gépedre, átveheti az irányítást, és aztán utána mindened is oda. Na jó, nem akarok itt riogatni senkit sem, de figyeljünk oda, mert lépten nyomon jelennek meg érdekes és jól használható dolgok, de ugyanúgy veszélyes dolgok is a mesterséges intelligencia környékén. Ezeket fogom most itt nektek megmutatni, 10 újdonság a mesterséges intelligencia világából, és aztán utána majd bele fogunk menni, lesznek újra ilyen tutorial jellegű videók, amikor megmutatom ezeknek a működését. Néhánynál jelzem is, hogy már tervben van, vagy akár folyamatban van egy-egy ilyen megoldás. Úgyhogy most itt a híreket fogadjátok szeretettel, és aztán érkeznek az újabb videók. Ha gondoljátok, iratkozzatok föl, meg jelöljétek a kis csengettyűt, és akkor kaptok is elvileg értesítést arról, hogyha új videó készül. Nézzétek most ezt a 10 érdekes hírt. Az első hír, ami izgalmas, a Manus nevű alkalmazáshoz köthető. Manusról azt kell tudni, hogy egy olyan agentic AI, egy olyan megoldás, ami arra született, hogy fogja és szépen kiadjuk a feladatot, és végigcsinál dolgokat. Mutattam, annó volt egy videó, ami nagyon más volt, a playbookokat, amiből itt látjuk, hogy hogyan tudunk a Manussal különböző dolgokat létrehozni, market research-et, és így tovább. És ez egy nagyon izgalmas dolog, de nem is ez az izgalmas, hanem az, hogy Manus is now part of Meta, vagyis magyarul ugye a Manus most már a Metának a része, december végén a Meta bevásárolt, és a Manus most már a Metához tartozik. Egyelőre még nem láttunk ebben nagy változást, meg a Manusnak a működésében sem, de majd meglátjuk, hogy mi következik ebből, mit profitál a Meta, és mit profitál ebből a dologból a Manus. Senkinek nem kell bemutatnunk a Google Translate-et, ugye tulajdonképpen a fordító programoknak az ősatját, na jó, nem a fordító programok, de az ilyen konzumer fordító programoknak az ősatjának nevezhetjük, és most a DeepL után, ami ugye egy nagy újdonság volt, és egy kicsit felkavarta a Google Translate-nek az egyeduralkodását. Van egy Apple Translate, erről inkább nem is beszélünk. Szóval itt van a ChatGPT Translate. Vagyis a ChatGPT érkezett egy olyan megoldással, hogy ugyanúgy, mint ahogyan a Google Translate kinéz, ugyanúgy itt is tudunk fordítani. Létezik a funkció, hogy fölismeri a nyelvet, és utána fordíthatunk valamilyen nyelvre, mondjuk azt, hogy magyarra szeretnénk fordítani, és azt mondjuk, hogy Staubsauger, mint ugye porszívó, és nézzük meg, hogy mi lesz belőle. Porszívó. Picit lassú, de egy izgalmas dolog. Egyébként a ChatGPT, ugye ha beírunk hosszabb szöveget, és azt mondjuk, hogy fordítsd le angolra, fordítsd le magyarra, nagyon jól működik, így, hogy szavanként is tudunk fordítani, meg ugye sima egyszerű fordítóként használni, ez egy érdekes újdonság. A következő izgalmas hír, amivel találkozhattunk, a Raspberry Pi-hoz kötődik. A Raspberry Pi-ról azt kell tudni, hogy ez egy mini számítógép, és most már ugye az 5-ös verziója tulajdonképpen olyan, hogy akár egy teljes értékű desktopként, egy teljes értékű számítógépként is használható. De AI szempontjából, ami egy nagyon izgalmas lépés volt már a Raspberry Pi-hoz, hogy tudtunk ilyen úgynevezett heteket venni, ilyen kis kalapokat, amiket rányomunk a gépre,
de és ebből létezett ugye egy AI Head Plus már korábban is, hiszen különben ez nem a 2 lenne, de ami nagyon izgalmas a 2-vel kapcsolatban, hogy van rajta onboard 8 GB RAM, és az eddigi tesztek, az eddigi mindenféle visszajelzések alapján tényleg egy hatékony otthoni AI futtatást tesz lehetővé. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy ez hogy fog alakulni, meg tényleg milyen lesz a valójában. Én is rendeltem egyet, még egyelőre nincsen raktáron, úgyhogy majd, ha megérkezik, majd, ha kipróbáltam, akkor igyekszem majd bemutatni nektek is. No, és lépünk már is tovább a következő izgalmas hírre, ami hát tulajdonképpen nem közvetlen az otthoni AI használatot, vagy a tantermi AI használatot érinti, viszont annál izgalmasabb, mert hogy azért AI van mögötte, a Teslának a supervised utasülésből működő full FSD csak, tehát a teljes önvezetését lehet kipróbálni. Itt lehet jelentkezni ezen az oldalon az önvezetésre, további vendégeket is megadhatunk. Volt szerencsém kipróbálni a Teslának a full self-driving megoldását, de itt van erről egy videó, itt leveszem közben gyorsan a hangját. Amikor Kentucky-ba voltunk, akkor egy Cybertruckot volt szerencsém vezetni, és itt ebben a videóban látszódik, amikor ugye a vezetés, és bekapcsoljuk a teljes önvezetést, nem fogom a kormányt, nem azért nem fogom a kormányt, mert vagánykodom, azért nem fogom a kormányt, mert nem kell fogni a kormányt, teljesen magától megy a Tesla, és megáll a lámpánál, indexel, ugye jelezni fogja, hogy majd kanyarodik, egészen megdöbbentő volt maga az élmény, és most ezt tudjátok kipróbálni Budapesten, nem ti fogtok ülni a volánnál, ti a jobb oldali ülésben fogtok ülni, kicsit maszatos volt ott a kijelző, és így lehet kipróbálni a Teslának az önvezető funkcióját. Ha valakit érdekel, itt az élményeim a Cybertruckkal, akkor berakom a linkbe a videót, és akkor meg tudjátok nézni a teljes egészet. Megdöbbentő, hogy ez a monstrum micsoda gyorsulással rendelkezik. Van egy olyan pontja a videónak, amikor beletaposok, és nem nulláról, de mondjuk 20-ról 100-ra fölmegy. A srác, aki a videót készítette, a hátsó ülésén csak így hátra esik. Szóval megdöbbentő volt mindenki számára. Gemini bejelentette azt, hogy az SAT-re, ugye az SAT, ez az amerikai standardizált teszt, tehát hogyha valaki amerikai egyetemre szeretne menni, be tud mostantól kezdve iratkozni a Gemini Classroom-ba tulajdonképpen, jó, leegyszerűsítve a dolgot, de Gemini kínál lehetőséget arra, hogy SAT-re készítsen fel, kiválasztom, itt látható a rövid kis bemutatóba, videóba, és tulajdonképpen egy teljes értékű SAT-t, ugye egy ilyen tesztjellegű feladatsor az SAT, volt szerencsém többeket felkészíteni már SAT-re, hál' Istennek sikeresek voltak, de most már a Gemini is meg tudja ezt tenni, és egy rendkívül jó gyakorló felületet biztosít. Ami ennek óriási előnye, mielőtt mindenki elkezdi temetni a magántanárokat, a matek tanárokat és mindenkit is, ennek az óriási előnye, hogy kvázi végtelen gyakorló feladatsor fog a rendelkezésünkre állni, és ez zseni, ez nagyon-nagyon jó. Hogy mikor érkezik majd ez el az IB-ra, meg a magyar érettségire, meg a GCSE-re, meg még sorolhatnánk az összes többi nagy rendszert. Nem gondolom, hogy a magyar érettségre lesz a következő fejlesztés, de kíváncsian várom, hogy merre fogunk tovább menni, illetőleg, hogy a többiek, az OpenAI, a Anthropic és így tovább mikor fognak lépni szintén ebbe az irányba, hogy még több oktatási alkalmazást hozzanak létre, hozzanak be. Jönnek a reklámok a ChatGPT-be? Vagy nem jönnek? Már olyan régóta mondják, hogy jönnek a reklámok, hogy
én is elhiszem, és erről már nagyon sokat beszéltem, amikor tanártovábbképzéseket, vagy bárkinek képzést tartok, hogy egy óriási veszélyben van mindenki olyan szempontból, hogy nem csak olyan reklámok jönnek, de igazából tulajdonképpen, ha a ChatGPT-től megkérdezem, hogy melyik autót vegyem, vagy melyik ceruzát, vagy mosógépet, teljesen mindegy, ugye az ajánlásával tulajdonképpen reklámoz. És nem biztos, hogy úgy fognak majd a reklámok érkezni, hogy úgy felugrik, hogy reklám vagyok, bár elképzelhető ez is, hanem hogy valahol a háttérben történik egy megállapodás, és nem biztos, hogy az OpenAI-ja nem biztos, hogy így lehet, hogy a kínai lehet, hogy tök mindegy, de nagyon oda kell figyelni arra, amikor a mesterséges intelligenciától kérdezünk valamit, és csak úgy kapunk egy választ, olvassuk el, nézzünk utána, járjunk utána, és akkor ez biztosan segíteni fog. Jó, megint csak, amit mindig elmondok minden képzésen, nem azt mondom, hogy ez jó vagy rossz, arról beszélek, hogy lehetőség van rá. Lehetőség van rá, hogy irányíthatóvá váljunk, sőt, jó esetben valószínűleg már azok is vagyunk, de azért próbáljunk meg lehetőleg egy kicsit legalább tenni azért, hogy mégse. Jó? Ügyesen. Gondoljátok át, mi van. Amit én mondok, azt is hallgassátok meg, aztán ha nem értetek egyet, a ti dolgotok is tök jó, ha nem értetek egyet, vitatkozzunk, beszélgessünk, ezért vagyunk emberek. ChatGPT Go. Ez sem egy mai hír, tudom, mielőtt valaki azt mondja, jó, de ez már decemberben volt. Valóban már decemberben volt, csak nem is, ez csak január. Na mindegy. Szóval már régebbi hír, a ChatGPT Go típusú előfizetés megjelent, hogy eddig volt pluszunk, volt prong, a plusz volt a $20, a pro volt a $200, és most már van lehetőségünk egy ChatGPT Go előfizetésre. Ugye a ChatGPT Go az már egy kedvezőbb áru előfizetés, de cserébe ugye nem fogjuk megkapni mindazt, amit a plusz vagy a pro előfizetésekkel. És akkor itt látható, hogy ugye, hogyha valaki, volt szó ugye reklámokról, ha valaki ChatGPT Plus, Pro, Business vagy Enterprise előfizető, akkor ad-free marad. Tehát itt van az információ, hogy igen, ads, tehát valóban lesznek reklámok, de majd meglátjuk, hogy ez hogyan fog majd működni. Már ugye tesztelik a reklámokat. Ha valaki mondjuk VPN-nel próbálja ki a ChatGPT-t az USA-ból, akkor tesztelheti, milyen is reklámokkal a ChatGPT. A következő nagy projektem, hogy egy videót csináljak részletesen, ahogy a Claude Cowork működik. A Claude Code is érdekes, de talán nem annyira izgalmas mindenki számára, meg oktatási szempontból nem biztos, hogy fel tudjuk, vagy tudjuk egyáltalán használni. A Cowork, ugye amikor a Claude, az Anthropicnek az AI megoldása tulajdonképpen velünk együtt dolgozik, egy ilyen segítő asszisztensként létezik, és hát ez nagyon sokáig csak a drágábbik csomagban volt, de mint ahogy látható, ugye itt azt mondja, hogy update, frissítés január 23, tehát ezzel nem vagyunk annyira nagyon elmaradva, minden előfizetés típusban megjelent most már. Tehát, hogyha valaki csak a havi $20 csomagban van, ő is tudja használni a Cowork-öt. És hát itt van ugye egy videó róla, hogy működik a Claude Cowork, és akkor itt látható, hogy akkor itt fogom, elindítom, Organize Files, tudom rendezni a dolgokat, létre tudok hozni fájlokat, úgyhogy ez lesz majd a másik következő videó, amit majd szeretnék megcsinálni, tud böngészőt használni, izgalmas lesz. De aki már kipróbálta, kommenteljetek nyugodtan, hogy nektek mennyire jött be, mennyire érzitek jónak a dolgot. És ha már Claude Cowork,
akkor itt van a Moldbot, amit hívtak korábban Claudebotnak. És ez egy olyan dolog, ami azt tudja, mint a Cloud Cowork, csak még többet, a saját gépünkön fut, mindenhez hozzáfér, ez egy óriási veszélyforrás. Tehát mindenki, aki Moldbotot, vagy korábbi lánykori nevén Claudebotot használ, nagyon óvatosak legyetek, de ettől függetlenül nálam már tesztként fut egy Raspberry-n, és játszogatok vele, nem a legerősebb számítógép, de majd, hogyha mondjuk az AI Hat 2 megérkezik hozzá, akkor majd izgalmasabb lesz a dolog, úgyhogy majd mesélni fogok erről is, meg ezt is megnézem, hogy hogyan működik, hogyan lehet használni, úgyhogy Claudebot, Moldbot, ha valaki sokat hallott róla, és most kipróbál, szóval óvatosan. Inkább egy virtuális gépen, valami olyanon próbáljátok ki, ami által a személyes adataitok nem kerülnek veszélybe. És a záró hír, vagy a záró információ, amit szeretnék, érdekesség, amit szeretnék átadni, nagyon régóta használom az Eleven Labs-t, különböző text-to-speech, meg speech-to-text irányokba. Most a Qwen ugye az Alibabának az AI megoldása. Van egy korábbi videóm a Qwenről, de azóta azért nagyon sokat fejlődött már a Qwennek a rendszere. Most a Qwen bejelentette a Qwen 3 TTS-t, vagyis text-to-speech megoldását, amit ugye itt ki is lehet próbálni, tehát van rá lehetőség, hogy kipróbáljam, van egyébként paper is róla, GitHubon elérhető, vagy a Hugging Face-on elérhető, én a Hugging Face-t nyitottam meg, és itt például van lehetőségünk, hogy text-to-speech szintet, és így tovább ezeket ki tudom próbálni, vagy a Voice Clone megoldás, hát ezt mondjuk én nem itt a Hugging Face-en csinálnám, hanem inkább majd saját gépre telepítve megpróbálkozom vele. Eddig óvatos voltam ezzel a voice cloning-gal, bár amennyi hanganyag rólam elérhető lassan már az interneten, nem tudom, hogy ki az, aki nem klónozta a hangomat, de ha így tettetek, akkor most kérlek töröljétek le, mert különben jogi nem fenyegetőzni akarok, de szóval tényleg. Ha valaki ki akarja próbálni a dolgot, akkor saját hangjával tegye meg. Én is a sajátommal fogom kipróbálni, de a saját gépemen, és így akkor biztonságosan tudok a dologgal játszani. Van nagyon jó leírás hozzá, hogyan tudjátok kipróbálni. No, ez volt most így a gyors hírek és a gyors információk, hogy mi minden történt az elmúlt időszakban. Nagyon örülök neki, hogy megnéztétek, örülök, hogy végigkövettétek a dolgokat. Lehet, hogy lesz ilyen havonta, de most majd lesznek nagyobb videók, amikor megmutatom a különböző szolgáltatásokat, hogy ezek hogy működnek. Ugye említettem, hogy a Cloud Cowork és így tovább Moldbottól kezdve mindenfélét szeretnék kipróbálni, szeretnék ezekről hosszabb videókat publikálni, úgyhogy térjetek vissza ide a csatornára, örülök neki, iratkozzatok föl, legyetek boldogok, és találkozunk hamarosan. Sziasztok! És nincs vége, és még egy dolog, amit mindenképpen kell, hogy mondjak, mutassak, matek tanároknak kötelező, itt a Prism, a ChatGPT-nek, az OpenAI-nek a legújabb megoldása, ingyenes LaTeX Native Workspace, vagyis azt jelenti, hogy teljesen ingyenesen LaTeX-ben tudunk gépelni. Hát az Overleaf-nek föl kell kötni a gatyát. Na nézzük, itt van, csinálok egy új projektet, még csak kipróbáltam a dolgot, de hát erről is kell majd egy hosszabb videót csinálni, de ez már csak itt tényleg ilyen ráadásként mondom. Itt van osztott képernyő, ugyanúgy, mint az Overleaf-ben, itt van az elkészült LaTeX dokumentum, és tudok kiadni ChatGPT utasításokat, hogy mit csináljon benne a dokumentumban, és benne a dokumentumban dolgozik. Tehát nem kell másolnom innen, oda, onnan, ide, és így tovább. Úgyhogy zárásképpen még egy ilyen izgalmas dolog is bele tudott kerülni, plusz egyként itt ráadásul, itt
a Prism az OpenAI-tól. Sziasztok most már tényleg!